Sziasztok, a Forbes kilövésre jöttünk. Most egy különleges eseményen vagyunk, mert ez az első kilövés. Minden hónapban úgy határoztunk, kilőjük a lapot, még a megjelenés előtt meghívjuk azokat, akik benne szerepelnek, hirdetnek, az olvasókat, a szerkesztőség tagjait, és persze a kiadót is. Természetesen a Bálint a főnök. De reggelente edzésre járunk, és ott meg a Balázs az edző. 13-ban volt meg úgymond a generációváltás nálunk a cégen belül. Akkoriban az árbevételünk, ez sajnos fejből nem tudom, de benne van a cikkben valahol. Gyakorlatilag nem újságot, hanem pénzt nyomtattatok. Hát abban az időben igen. De a számok nagyok voltak, mert 500 000 példányszámba jött ki, ami Magyarországon azért egy elég nagy szám, 2 heti nyomásba, aztán ebből lett 4 év alatt gyakorlatilag 3,2 milliós példányszám és 128 oldal. Ez ugye egy kicsit lehessen ezt érezni, ez heti 60 kamion volt Finnországból. Életmentők vagytok. Szeretnénk azok lenni. Évente 17 millió ember hal meg hirtelen szívhalába, amit egy ilyen készülékkel meg lehetne előzni. Amikor én először kimentem az Egyesült Államokban, akkor és elmondtam, hogy mekkora összegre lenne szükségünk, akkor azt mondták, hogy ezt ki nem merje ejteni a számon, olyan pici. Tehát rakjak hozzá egy nullát, hogyha itt azt akarom, hogy komolyan vegyenek. Olyan lapon még nem voltam, a Bajnai Gordon, Simor András, Gianni, egy ismeretlen magyar milliárdos Moszkvából, a Biotech vezetője, a Lévai testvérek, és az én otthoni szemeteim egyszerre szerepeltek volna.